bocs, vagy valami. Vársz valakit? Jól láttam, hogy párszor összeakadt a tekintetünk. Én meg jól látom, hogy gyűrű van az ujjadon. Mit iszol? Gin tonicot. Az jó. Kérhetek 2 gin tonicot? Akkor te ilyen törzs vendég vagy? Ha? És milyen zenét szoktuk itt lent játszani? Jazz-t. Inkább techno. És te milyen hangszere játszol? Szakszofon. És milyen zenét, jazz? Inkább ilyen techno jazz. Az izgalmasan hangzik. Az is. Ez a szenvedélyem. Hát legalább nem káros. Tud az lenni. És neked? Ványzol? Drogok? Alkohol? Köszi. Köszi. Neked is jó szar gyerekkorod volt, mi? Ja. Akkor biztos kurva jó vagy az ágyban. Van valami kinked? Cigi? Szóval házas vagy amúgy? Ja? Nem, semmi komoly. Vagyis hát komoly volt, de már nem az. Mi történt? Elmúlt. Mitől? Tudod, van az, amikor az ember mindent megtesz a másikért, de a másiknak soha semmi nem elég. Mindent megtettél? Mindent? Sőt, még annál is többet. De mondom, hogy telhetetlen. Meg igazából soha nem tudnék úgy hozzábódulni, mint hogy hozzád. Mégis mi mindent tettél meg érte? Hát mit el tudsz képzelni? Utazások, meg romantikus vacsorák, meg vettem neki minden napot virágot. Hagyjál már, utazások meg romantikus vacsorák. Virágot is egyszer kaptam tőled, amikor a kuka mellett találtad. Most miről beszélsz? Tudod te azt nagyon jól. Ez most komoly? Miért? Miért nem lenne komoly? Na jó, hagyjál meg. Te... Várjál már. Te ezt most magadra vetted. De hát te kérted, hogy legyek házas férfi. Nem, te mondtad, hogy bejössz egy bárba, felszedsz egy luxus prostit, én meg mondtam, hogy jó, akkor legyen egy házas férfi. Nem azt mondtam, hogy egy prostit, hanem hogy egy nőt. Na jó, van, tudod, kivel szórakozzál? Maradjál már! Jól vagy? Utálom a gin tonicot, Akkor miért azt kértél? mert a karakterem ezt szereti. Jó, akkor mit szeretnél? Bort. Jó. Velem soha nem flörtöltél így. Hogy érted ezt? Most soha nem voltál velem ilyen. Nem hívtál meg azonnal. Amúgy meg jól megy neked ez a megcsalósdi. Veled flörtöltem az előbb, nem csaltalak meg. Én csak azt mondtam, hogy ijesztő, hogy ilyen jól megy neked.
Jaj, ne gyere nekem ezzel az előbb, amit mondtál nekem, amit a fülembe súgtál, azt soha nem mondtad 2 év alatt egyszer sem, most meg egy vadidegennek egyből. Azért, mert tudtam, hogy ilyen hülyén fogsz rá reagálni. Ha. És vele? Megcsináltad? Mi van? Vele? Megcsináltad? Basz meg. Oké, megcsaltalak, elbasztam. Innentől minden vitát megnyertél, gratulálok. Másról van szó. Ennyire nem tudsz nekem megbocsájtani, minek vagy még velem? Mert szeretlek. Én is szeretlek. Csak neked nem ilyen faszi kell, mint amilyen én vagyok. Hát, Neked olyan csávó kell, aki elvisz utazgatni, nem olyan, aki egy kuka mellől szed neked virágot. én is tudok magamnak venni virágot, nem erről van szó. De akkor mire vágysz? Ezt nem tudom így megfogalmazni. Nem tudod, hogy mi az? Menjünk el párterápiára. Úristen, az annyira gázna. Akkor legyen ez a vége. Ezt szeretnéd? Lehet. Csukd be a szemed. Próbálj meg kitörölni az emlékezetedből. Az nem lesz könnyű. Koncentrálj. Nem ismersz engem. Képzeld el magad a szerelmeddel. Képzeld el magad azzal, akivel a legboldogabb vagy. Most képzeld el magad vele 5 év múlva. Most 10 év múlva. Boldogok vagytok. Most nézd meg az arcát. Kit látsz? Mire visszaszámlálok, nyisd ki a szemed. 3, 2, 1. Most. Iszom a bort, ölelem a babámat, úgy sem érem keresztül a hazámat, úgy sem érem keresztül a világot, elengedem most már, nem őrzöm a lángot,